Jelen történeti emlékeztető Fredrik Backman Mi vagyunk a medvék című regényét foglalja össze. Az összefoglaló a könyvklub 17 olvasói csoport számára készült. A tárgyalt mű Fredrik Backman regénye, a klub értékelése 10-ből 9,77 pont. Az áttekintés sorrendje, a helyszín, a cselekmény vázlata, majd a főbb karakterek bemutatása. A regény helyszíne Björnstad, egy erdőkkel körülvett, elszigetelt kisváros. A település földrajzilag és társadalmilag is megosztott, a domb és a teknő között. A közösség identitását a gazdasági küzdelmek és a jégkorong iránti szenvedély formálja. A cselekmény középpontjában a junior csapat sikere áll, melyet egy tragikus esemény árnyékol be. Az eset morális válságot idéz elő, ami a sztárjátékos és az áldozat közötti választásra kényszeríti a várost. A következőkben a felnőtt főszereplők kerülnek bemutatásra, akik a cselekmény alakítói. Peter Anderson, a klub sportigazgatója, egykori NHL játékos, aki a múltjával viaskodik. Felesége, Mira, ügyvéd. Kívülállónak érzi magát, de családját mindenáron megvédi. David, a junior csapat edzője. Ambíciója és a győzelem iránti vágya hajtja. Sönne, az A csapat veterán edzője, a klub hagyományos értékeinek képviselője. Most pedig térjünk át a fiatal generáció kulcsfontosságú szereplőire. Kevin Erdál a csapat tehetséges sztárja, akire az egész város reménységéként tekintenek. Maja Anderson, Peter lánya, tehetséges zenész, aki a város hoki központúságától elidegenedett. Benji Ovics Kevin legjobb barátja, a jégen védelmező szerepet tölt be, múltja viszont bonyolult. Amata tekmőről származó tehetség. Célja, hogy a sporttal biztosítsa családja jövőjét. A regény a lojalitás árát és egy közösség morális felelősségét vizsgálja.